Sziasztok! Megnézzük ismét, hogy mi újság a szeretett személlyel, mi van vele, mit gondol, mit érez, esetleg irántatok, hogyan gondolkodik, hogyan érez, akar-e veletek kapcsolatban valamit, vagy fog-e egyáltalán, vagy tervez-e, és lássunk is hozzá. Tehát lássuk, hogy ez a szeretett személy, aki lehet férfi és nő egyaránt, függetlenül attól, hogy a férfi személlyel raktam ki, kérlek helyettesíts be úgy, ahogy neked jó. Szóval, mi az ő jelenlegi helyzete? Mit tudhatunk meg a szeretett személy jelenlegi helyzetéről? Kijött az özvegyasszony, a pénz, a halál, a veszteség és a hamisság. Hát olyan, minthogyha az ő nagyon magányosnak érezni magát. Nagyon egyedül van, nagyon befelé fordul, de valami így nagyon jelentőségteljes változás van az életében, mert a középpontban van a halál, és még a halál előtti részen ott van az özvegyasszony és a pénzapja, ami viszonylag mind a kettő azért pozitívnak mondanám. A halál mögött a veszteség és a hamisság, ott két nagyon negatív lap van, ami azt jelenti, hogy nem biztos, hogy ez a változás, amit ő most megtapasztal, az egy nagyon pozitív az ő életében, de nem jelenti azt, hogy hosszú távon ez nem lesz az számára. De lássuk, hogy mit jelent itt a halált érzem, tehát nagyon-nagyon az van bennem, úgyhogy azt kérdezzük akkor a halálra, kérnék szépen, mit jelent itt a halál? Milyen nagy változás van itt nála? Mi ez a nagy változás? Milyen nagy változás van itt nála? Kijött a háza, vágya, a bosszúság és a szerencsétlenség. Hát, ami nagy változás az, hogy ő az otthonában, ahol ő van, ott szeretné érvényesíteni az ő vágyát, amit ő szeretne, ahogyan ő szeretne. Viszont ez nagyon-nagyon durva veszekedéssé tud fajulni, vagy fajult már eddig is korábban, és lehet, vagy például az lehetséges, hogy eddig mondjuk nem fejezte ki ezt a vágyát, és ebben történt jelentős változás, hogy most már nem érdekli, hogy ki mit mond, vagy kinek okoz ezzel mondjuk rossz érzést, vagy negatív dolgot, ki mondja. Akkor is, hogyha tudja, hogy ebből nagyon durva veszekedés lesz. És ebben az esetben a veszteség és a hamisság viszont azt jelenti, és azért mondom, hogy lehetséges, hogy ez a változás most ezt takarja, mert hogy elege volt a sok hazugságból, elege volt abból, hogy másokra van tekintettel állandóan, és végre fölfedezte azt az erejét magában, hogy megmeri mondani azt, hogy ő mit szeretne, mi az ő vágya, mi az ő kívánsága, hogyan szeretné ő élni az otthoni életét, és ez mondjuk hát nem tetszik. És akkor ezért nagyon durva veszekedés a jutalom. Hát őszintén szóval nem érzem, hogy én nekem most itt bármelyikre rá kellene kérni. Nem is kérek rá. Inkább megkérdezzük azt, hogy mi az mi jár a fejében, mire az ő gondolata, mire gondol ő általában véve, mi jár a fejében.
Ebből talán jobban kiderül az, hogy amit az előbb láttam, az valós, mennyire valós, illetve hogy hogyan van. Mi áll az ő fejében, milyen gondolatai vannak. Kijött a féltékenység, az utazás, a levél, a bíró és a látogatás. És bizonytalan egy látogatással kapcsolatosan, bár úgy tűnik, hogy azért sokat foglalkoztatja, ugyanakkor a levél és a bíró lehetséges egy olyan bírósági ügy is, amelyik éppen folyamatban van, vagy a féltékenység, illetve a félelmeknek, vagy az átalakulásnak következtében, ugye itt ez megint az átalakulásra utal, ennek következtében lehetséges egy bírósági ügy, hogy odáig fajulnak a dolgok, és ezt mutatják itt a lapok, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a féltékenység, mit tudhatunk meg róla bővebbet a féltékenységről, mi az, amit megtudhatunk róla. És az utazásra is kérnék szépen. A féltékenységre kijött a katonatiszt és a gondolat. Összefüggésben lehet ezek félelmek a munkával, és ezen ő sokat agyal, hogy félelmei vannak a munkával kapcsolatosan, talán nem úgy megy az egész, ahogy ő tervezte, ha vállalkozása van, vagy ha olyan munkahelye van, akkor nem biztos, hogy úgy alakulnak ott a dolgok, ahogy ő azt szeretné. Viszont az utazásra kijött az üzenet, a szerencsétlenség és a bosszúság is megint az, hogy talán egy beszélgetés miatt, vagy egy kommunikáció miatt nagyon nagy perpatvar keveredik, és akkor ő erre gondol, vagy keveredett, és ez jár az ő fejében, ami hát tényleg nagyon nagy lehetett, tehát nem egy egyszerű beszólunk egymásnak, hanem ez nagyon erős, ordibálós, és akkor így finom vagyok, tehát ez a finomabbik része, amikor ordibálós veszekedésről beszélek. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a bíró. Mi az, amit megtudhatunk ezzel kapcsolatosan. Kijött rá az örvendezés, a szerencse és az özvegy férfi. Hát inkább a jogi ügyletet érzem itt. Azt, hogy a sors valamilyen olyan, a sorskerék egy olyan fordulását történt, ami valahogyan az ő magányán egy kicsit lazított, és kis örvendezést vagy színt vitt az életébe, de az is lehet, hogy pont az ellenkezője, tehát, hogy hiába lenne lehetősége arra, hogy jól érezze magát, mert az élet mondjuk ad erre lehetőséget, de ő már nem képes arra, hogy élvezze, hanem ő beleragadt ebbe a nagy szomorúságba, nagy nyomorúságba, ez jött először, tehát ebbe a nagy veszteség állapotába, amiben ő most érzi magát, a nagy kiüresedett, lélektelen automata üzemmódba. A látogatásra kérnék szépen még, hogy mit jelent itt.
Hát kijött a hűség, a váratlan öröm, az ellenség és a házasság. Na most, ahol itt valamilyen kapcsolat érintett, ott azt mutatják a lapok, hogy ott a találkozás, az együttlét, az hiába van meg az elköteleződés, ott azért az rengeteg akadályba ütközik, rengeteg problémával küzd, és az ő a szeretett személynek a gondolatát nagyon is leköti. Úgyhogy úgy tűnik nekem, hogy ő neki elég sokféle problémája van itt jelenleg. Egyrészt a munkahelyén, másrészt az ő saját belső magányával küzd, az ő saját lelkével, és a környezetének a problémája is, ami, hát ugye látjuk, hogy állandó veszekedésbe fullad, és ez nem erősíti az ő jólétét, az ő pozitív megélését. Na, akkor lássuk, hogy egyébként milyen érzések vannak benne, milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek, milyen érzések vannak benne, úgy általában véve. Szóval egy kicsit így az érzéseit, hogy hogyan érez ő. Kijött a tolvaj, a házasság, a ház, a szerelem és a betegség. És én ezt most így kettészedném. Valamiért a ház nekem ezt így külön választja, ezt a két dolgot, tehát a tolvaj házassággal ez nekem az jön, hogy ez a kapcsolat, vagy egy kapcsolat, amit ő úgy gondolt, hogy tartós, az olyan, mint hogyha így megszűnt volna, vagy eltűnt volna az életéből. Olyan, mint hogyha így este lefeküdt, még volt egy kapcsolata, reggel felkelt és eltűnt. Szóval így értem én, hogy lehet, hogy ez az ő lelki világának az átalakulását mutatja, de minden esetre valahogy így éli meg, hogy mint egy varázsütésre elmúlt belőle ez a kapcsolat. A szerelem és a betegség így együtt, az pedig azt mutatja, hogy és eltűnt belőle ez a kapcsolat, ugyanakkor ő viszont bele van betegedve egy érzésbe, egy szeretet érzésbe, amit mindjárt rákérdezünk, hogy ki az, vagy mi az, aki, vagy ez a szerelem, mert hogy a másik oldalt látszik, hogy nem az a kapcsolat, vagyis hát az én nekem úgy látom, hogy az nem az a kapcsolat, vagy a kettő ez itt nincs összefüggésben, de lássuk, hogy a szerelemről mit tudható meg. Szerelemre kérnék szépen, a szerelemre kérnék. És a betegségre is. Miért beteg? Kiért beteg? Hogyan van itten? Kijött a szerelemre a féltékenység, a hűség, az üzenet, a szerencsétlenség és az állandóság, a betegségre pedig a remény és a szerelmes nő. Tehát van az életében, és szerintem jól éreztem, tehát van az életében egy olyan nő, akibe, hát nem azt mondom, hogy reménytelenül szerelmes, de hogy elképesztően nagy az elköteleződése emiatt, vagy e felé a nő felé, mert a
A félelmei is azzal függnek össze, hogy kitart emellett az érzés mellett, szeretne róla beszélni, de szenvedély is van benne, szóval mély érzések, remények, szóval minden benne van, és így az állandóság lapjával pedig olyan, mintha úgy érezni, hogy ez örökké tart. Valahogy most ez jön, hogy egy ilyen örökké tartó érzelemként éli meg. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a házasság. Mit lehet erről tudni az ő érzéseinél, a tolvaj és a házasság kombóból? A házasságra kérnék szépen, hogy mi az, amit erről lehet tudni. Hát... Tolvajra is kérnék szépen. Kijött az örvendezés, a bosszúság, az özvegyasszony, és a tolvajnál pedig kijött a bíró, a szomorúság és a szerencse, és én most ebből azt érzem, hogy amikor ő még megpróbálná jól érezni magát ebben a kapcsolatban, vagy ebben a viszonyban, vagy én nem tudom, hogy ez mi, ez lehet ugye kapcsolat is, de itt jelenthet akár rokoni kapcsolatot is, tehát amikor ő megpróbálná jól érezni magát, akkor jön valaki, akit itt az özvegyasszonnyal jelölnek a lapok, aki hát valahogy tőle érettebb, és az mindjárt fölrúgja, és elkezd vitázni, és ezt ugye már az előbb is kijött a gondolatoknál is, és az ő jelenlegi helyzeténél is, és itt a bíró szomorúsága, a szerencselapja, azt pedig úgy éli meg, hogy a sors közbeszólt, és hát ilyen negatív fordulatot vett az élete, ezzel a bosszúsággal, azzal, hogy hopp, eltűnt az életemből ez a kapcsolat, és még azt a keveset, amit így felszínesen meg szeretné élni, még ezt sem engedik meg, mert mindjárt jön a veszekedés, mindjárt jön a vita, háború. Na, hát mondjuk ezek a lapok megerősítették azt, amit az előbb éreztem, illetve hogy ez két különböző dolog, a szerelmes, tehát a beteges szerelem és a kapcsolat megszűnése, az nem egy irányba van nála, de akkor megkérdezzük, hogy esetleg te vagy-e az, akit itt a lapok szerelmes nővel jelöltek. Úgyhogy megkérdezzük, hogy veled kapcsolatban ennek a szeretett személynek milyen gondolatai vannak. Milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek veled kapcsolatban? Mit gondol rólad? Mit gondol veled kapcsolatban? Ez a szeretett személy mit gondol rólad? Veled kapcsolatosan? Kijött a bosszúság, a gondolata, a váratlan öröm, a hamisság és a tolvaj. És az jön belőle, hogy a gondolataiban bosszankodik amiatt, hogy állandóan rád gondol. Vagy hát állandóan ott vagy a gondolataiban, akkor inkább így mondom. Ugyanakkor ez valamiféleképpen örömet is jelent, tehát egy pozitív élményt is jelent az ő életében, hogy ott vagy a gondolataiban, meg negatívat is. Mert utána kijött a hamisság és a tolvaj, mert ez meg azt jelenti, hogy veled kapcsolatosan nagyon őszinte.
Tehát olyan, mint hogyha az ő kommunikációja nem mindig tiszta és nem mindig őszinte, de nekem most az jön, hogy veled kapcsolatban viszont nem engedi meg magának azt a luxust, hogy ő hazudjon. Hát lehet, hogy neked. Tehát lehet, hogy veled mindig őszinte, hogy veled ezt úgy éli meg, hogy könnyű őszintének lenni. De lássuk, hogy mit jelent itt a bosszúság. Miért bosszús ő a veled kapcsolatos gondolataiban. És a gondolatra is kérnék szépen. A bosszúságra kijött a ház, a látogatás és a remény, és a gondolatnál pedig kijött a halál és a lelkész, és valószínűleg azért is bosszús, mert hogy nem jön össze, tehát olyan, mint hogyha meg szeretne téged látogatni mondjuk otthon, vagy találkozni szeretne veled, de mindenképpen valami zárt helyen, és ez csak így reménykedik benne. És egyébként meg nem látja ennek a realitását. Ugyanakkor a halál és a lelkész lapjával meg az jön nekem, hogy nagy lelki átalakuláson megy ő most keresztül. Lehet, hogy te voltál az, aki néhány dolgot elültetett, gondolatcsírát elültettél a fejében, és ez benne nagy változásokat idézett elő, és utalhatnak erre is a lapok, hogy ezt ő mélyen átgondolta, és ő hajlandó volt megváltoztatni az ő eddigi elképzeléseit. Na most akkor kérnék szépen a hamisságra, hogy mit jelent itt a hamisság. És a tolvajra is kérnék. A hamisságra kijött a veszteség, a kevés pénz és az özvegy férfi, a tolvajra a levél, a vágyakozás, a bíró és az örvendezés. Hát a veszteség és kevés pénz, ez olyan, mint hogyha az veled kapcsolatos gondolataiban, tehát úgy éli ezt meg, hogy minden szempontból egy hiányt él meg veled kapcsolatosan, magányosnak is érzi magát, és a találkozás is kevés, a kommunikáció is kevés, ugyanakkor a másik oszlopból pedig azt is érzem, hogy olyan, mintha nem is lenne egyáltalán találkozás, és már annak is örülne, hogyha valamilyen, bármilyen rendezvényen összefutnátok, vagy az utcán összefutnátok, tehát, hogy már, ugye itt az elején az volt, hogy nagyon gondolkodik azon, hogy itt nála találkozatok, vagy egy zárt helyen találkozatok, itt a végén pedig már az jön ki, hogy ő már annak is örülne, ha egyáltalán valahogy szóba tudnátok elegyedni. Jó. De hát mindenképpen köze lehet annak a nagy lelki átalakulásnak, ehhez, hogy már ebbe is beleegyezne, mert valahogy azt érzem, hogy azért ennek az súlyos dolog lehet ott az ő életében. De lássuk, hogy mit érez irántad. Tehát ez a szeretett személy mit érez irántad? A szeretett személy mit érez irántad, lássuk?
Milyen érzései vannak? Milyen érzései vannak irántad ennek a szeretett személynek? Kijött rá a remény, a házasság, a szerelem, az özvegyasszony és a bíró. És itt én úgy érzem, hogy ezek azt jelentik, hogy veled kapcsolatban ő benne nagy a remény arra, hogy egy érzelmi alapú kapcsolat, tartós kapcsolat létrejöhet köztetek. Nagyon szeretné ő. Mondhatom úgy is, hogy nagyon szeret téged, és nagyon vágyik is arra, hogy ti összekössétek az életeteket. Ugyanakkor kijött az özvegyasszony és a bíró, és ez pedig olyan, mintha lenne egy valaki, aki ennek a gyönyörű szép érzésnek az útjában áll, és a bíróval pedig ilyen bizonytalansági tényezőt hozna be ebbe a nagyon szép érzésbe. De lássuk, hogy mit jelent itt a remény napja. Mi az, amiben ő reménykedik, veled kapcsolatos érzéseinél? Mi az, amiben ő reménykedik? Kijött a pénz, az utazás, a betegség és a szerelmes nő. Hát ő abban reménykedik, hogy tud hozzád menni. Egész egyszerűen belebetegszik ebbe a gondolatba, ebbe a reménybe is, hogy mennyire szeretne hozzád közeledni. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt az özvegyasszony. Az özvegyasszony mit jelent? Kijött az özvegyférfi, a bosszúság és a gondolat, és ez azt jelenti, hogy vagy van neki egy társa, ugye akkor a 3-as kapcsolódásról beszélhetünk, és akkor azzal kapcsolatos gondolatok okoznak számára újra és újra bosszúságot, meg emiatt érzi ő magányosnak is magát, és emiatt érzi ő bizonytalannak is magát. Vagy ha nem harmadik félről van szó, akkor itt kifejezetten az ő belső problémáival küzd, a magányosság érzéssel, azzal, hogy nem elég jó, hogy ő nem tudja azt produkálni, amit szerinte kellene, és a bíróra kérnék szépen még, hogy a bíró itt mit jelent még. Ajándék, kevés pénz, gyermek, ez nagyjából az, amit az előbb mondtam, tehát, hogy ő nem tudja, hogy ő kevésnek érzi azt, amit ő fel tud kínálni a számodra, ahhoz, hogy ti egy új kapcsolatot, vagy egy új szakaszba lépjen a kapcsolatotok. És pedig itt az ő érzései nagyon mélyek, nagyon szeretne, de nagyon alábecsüli itt az ő saját lényét. Nem tartja egy szinten magát veled. Hát körülbelül ennyi látszik így az ő érzései tekintetében, és akkor megnézzük azt, hogy fog-e hozzád közeledni az elkövetkezendő 1-2 hétben. Lássuk, hogy lesz-e valami közeledés feléd, és addig elmondanám nektek, hogy készítettem egy olyan jó tudni videót, amiben hát valamiféle önismereti
jártasságot, vagy dolgokat szeretnék átadni, ha, ha már jártok ilyenre, és ismeritek, akkor az ismétlés az nem probléma, ha meg nem, akkor meg talán lesz olyan információ benne, ami hasznotokra válik, és tudjátok hasznosítani a saját életetekben. A mostani videó arról szól, hogy mi az a 6 mondat, ami segít felismerni a manipulációt. Mert a manipuláció az nem az, amikor én valahogy így utalok rá, hogy hát akkor én ezt szeretném, vagy tehát így körbeírom. Nem, az sokkal mélyebb és sokkal észrevehetetlenebb módon történik, de azért van 6 olyan mondat, ami minden ilyen esetben 99%-ig elhangzik, és ha ilyenekkel találkoztok, főleg ha többször is, akkor tudhatjátok, hogy ilyen helyzetben vagytok, és ez a videó most ezeket sorolja fel, és erről szól, és a következőkben pedig szeretnék még hasonló videókat ide fölrakni, azért, hogy az a véleményem, hogy akkor tudjátok, vagy tudja meg az ember igazából, hogy mivel áll szemben, ha van róla konkrét információja, és ezt a saját tapasztalatomból tudom, hogy azóta, vagy azután kezdtem el én is jobban ezzel foglalkozni, amikor már így felfedeztem, hogy ja, hát ebben én érintett vagyok, vagy abban érintett vagyok, és akkor így elkezdtem egy-egy dologgal foglalkozni, és akkor úgy szép lassan lehet előre haladni, vagy gyorsan. Ez attól függ, hogy kinek milyen nehéz. Ezt senki nem tudja előre sajnos. De szóval, ha úgy gondoljátok, akkor ez semmibe nem kerül, nézzétek meg, akár többször is, és ha valami kérdés van, akkor nyugodtan forduljatok hozzám ott a leírásban, vagy itt is benne van, hogy milyen e-mail címen, ha valami részletezés van, vagy ide leírhatjátok itt is, vagy ott is a kommentbe, hogy mi az, amiről még hallani szeretnétek, mert akkor arról beszélek a következőkben. De most megnézzük azt, visszatérve ide ehhez a szeretett személyhez, hogy fog-e irányotokba valamit tenni a következő 1-2 hétben? Tesz-e ő valamit a következő 1-2 hétben? Fog-e ő valamit tenni a következő 1-2 hétben, ez a szeretett személy? Fog-e ő valamit tenni a feléd az irányodba? Kijött az utazás, a vágy, a levél, az üzenet és a remény. Hát ezek alapján én azt gondolom, nagyon erős lesz benne a vágy azért, hogy beszéljetek, hogy kommunikáljatok, hogy találkozzatok, hogy megéljétek a testi érintéseket. De a lelki érintésre is nagyon-nagyon nagy vágya van, és nagyon reméli, hogy ez is megvalósulhat. De mindjárt rákérdezünk, hogy aztán lesz ebből tényleges, mert ezek alapján mondjuk így nem lehet kapásból tudni. Mit tudhatunk meg az utazásról? És a vágyról? A reményről is kérnénk szépen. Üzenetre is kérek. És a levélre is. Hát, ez alapján azt gondolom, hogy nagyon szomorú, hogy távolság van köztetek.
nagyon-nagyon-nagyon vágyik rád, nagyon vágyna, hogy újra együtt legyetek, nagyon szeretné, hogyha stabilizálódna és állandósulna köztetek a kommunikáció, nagyon fél attól, hogy számodra valamilyen negatívumot jelent az ő lénye, tehát megint a kis hitűsége jön elő, és rengeteget gondolkodik azon, hogy mit veszít, és hogy veszít, és mit oldjon meg, és hogy oldjon meg, de sajnos ezekből a lapokból, hát az nem látszik, hogy konkrétan lesz találkozás. Az látszik, hogy az életének a középpontjában van ez a találkozás, a veled való beszéd, az, hogy te az életének a középpontjában vagy, mert a gondolatait, az érzéseit, a mindennapjait teljesen lefoglalod, de egyenlőre nem fog extra módon közeledni, tehát a mostanihoz képest, ha most egyáltalán nincs, akkor továbbra sem nagyon valószínű. Ha csak kicsit van, akkor továbbra is így marad. Tehát, hogy nem nagyon lesz ebben ilyen nagy változás, hiába nagyon szeretné, de ebben a pillanatban ő nem képes erre. Hát remélem, hogy azért van a videóban elhangzottak között olyan dolog, ami segítség számotokra. Remélem, hogy bátorítást és reményt ad nektek. Köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek. Köszönöm, hogyha lájkoltok, feliratkoztok, ha nem vagytok még feliratkozva, megírjátok, hogy mit gondoltok, mi a véleményetek. A szívecskéből láthatjátok, hogy mindig elolvasom a véleményeket, és köszönöm mindannyiótoknak mindezt, hogy itt vagytok, és minden jót kívánok nektek. Sziasztok!